Sziasztok, Krul vagyok, és az első videóm Is the Horror Game. Ez egy horror játék, nagyon ijesztő játék. Egy ilyen fej, vagy mi a halálom üldöz minket, és az elől kell menekülni. Tehát rövidesen is kezdenék a játékba. Lássuk. Megmondom őszintén, én már játszottam ezzel a játékkal, és bakker. Unokatesom telefonján megvolt, és fú, aludni nem tudtam tőle. Mindig a fejemben volt az a rohadt feje. Fú, na jó van, kezdjük is meg ezt a csodálatos játékot. Ha én nem alszok 2 hétig, jó van, semmi gond. Annyira hangosan játszok, hogy az még össze fogom fosni magamat. Na, itt a... most egyben budi, egyben WC, ez fasza? Nagyon jó. Egyben budi, egyben WC, most ugyanazt mondom, de hülye vagyok. Na. Még egy zsák. Jaj, itt van. Nagyon jó. Én annyira szeretem ezt a hangot, hogy fú, az. Itt van. Hú, itt van. A másik, most hova megy? Meg kellett volna nézni a kurva életbe. Az utolsó szememet nem akarom elbaszni. Nézzük meg. Jó pincében van, jó van, akkor semmi problém. Jaj, én már kijöttem! De mi a faszom, hogy csinálok én? Ha nem hiszitek, nézzünk utána. Még szemem sincs, jetsz. Meg fog jönni. Ja, jó van. Majd tudom, hol van. Aha, itt megy. Szerintem vissza. Elment. Nem lehet ez miatt kimenni, bazd meg. És mindig itt van. Tudja, hogy itt vagyok. Azt a kurva jó. Azért, hogy ezekre a helyekre nem jön be, bazd meg. Elment? Remélem nem a harmadikon van. Jaj, geci! Na jó, felértem a harmadikra, nagyon jó. Lap, ez nem tudom mi a faszom. És ki tudok nyomtatni magamnak egy szemet? Dég. Jaj, harmadikon van. Na, itt a szem. Még egy szem. A kurva nyálat mászik. Na. Elment? Hol van? Másodikon. Jön fel a harmadikra, jó van, akkor mégsem. Megint itt maradunk. Húaj, bazd meg, ez a hang. Rohadjon le a lábad. Ami nincs. Meg kell nézni, hol van. Még hogy mozog a gép. Rángat a görcs, tesó! Na szóval. Ez még mindig itt van. Baszki, már tiszteliba bővaj, basz meg. Hol van? Másodikon! Menjünk. Oké. Jó helyzet. Bozd meg. És nincs szemem! Nem tudom, hol van. Tájékozódom.
Ott csillog egy zsák. Baszki. Mit csináljak? Nem merek kimenni. Csapkodja az ajtókat a kis geci. A fosok, nem merek kimenni. Jó, benn vagyok. Megint egy másik szobába. Nem kapcsoljuk be. 9, megvan a 9. Lesz egy kripta is. Folyosó. Nem. Jaj, bassz meg! Anyád! És itt élet föl ez a bizonyos dög, itt egy szem. Ez a kripta. Hogy hívják ezt? Szellemidéző. És épp a harmadikon keresgél minket, ide fog jönni, bassza meg, ide fog jönni. Figyeljetek, már mondom, miért szellemidéző? Elfújtom a gyertyát. És visszanőtt. Azt a húvér. Valahol itt van. Nagyon meg fog jönni. Be fog szarni. Jó, kicsi. Csapkodja. Baszki, itt van. Mozognak a tárgyak. Föl kell mennem hozzá. Geci ez, ahol az előbb voltam. Nem lehet kimenni, Gec! Mi a fasz? Jé, de bár azt a mekkora Geci! Azt a kurva! Egy gekkó meg a falon, bazd meg. És nem lehet kimenni az erdőn, bebugyozok. Beragadtunk! Gec! Mekkora bug! Most vagy a zsákba akadtam bele, nagy valószínűséggel abba, vagy itt az a ribanc. De szerintem nem, mert akkor majd reszket napit csinálja ennek a hülye gyereknek. Na jó van, akkor videómat ezzel is zárom. Nagy valószínűséggel. Aha. Hogy kell kimenni? Jó van, ennyi volt a videó. Majd, hogyha majd megpróbálom máskor, mert beragadt ez a szarajtó. És bazd meg volt a 13, pedig bazd meg. Meg volt a 12. Bocs, már van 13, nem szoktam. Majd később folytatom, sziasztok!